ezen az 5. C-osztály. Az 5. C-osztály heves temperamentuma a próbákon és az előkészületekben is megmutatkozott. Mindenféle hóka munkás ötlettel rukkoltak elő, de Roland bácsi segített nekik letisztázni. Ennek eredményére egy téglási katonaszerelem bontakozik ki, és lakodalommal folytatódik. Fogadjátok szeretettel a mulatságot! Kedves násznép, hát olyan szép napra gyűltünk össze, hát eme 2 fiatal Pisti és Gréti összeházasodik ám. Egy gyönyörű szép igét hoztam nektek Isten templomából. Mondjatok már egy számot. A 7. és 8. jól tudja, mert így szoktunk felelni. Na de a Bibliát másképp kezeljük, mert az Úr megállt bennetek. Tisztelt násznép! Megkérem önöket, hogy fáradjanak be a táncparkettre! Lakolok valami utcán, fényhez megy a falu legszebb lány.